Ez itt egy Toyota Supra Mk3 7M GTE turbo motor. Azt a kérdést kaptam, hogy szedjem szét és nézzem meg, hogy mi lehetett a baj. Hát a baj az nagyon hamar kitudódott, mert hogy az egyes hengerből kifűztem a dugattyút, és amikor a dugattyú ott lent megérkezett, akkor mellette még lepottyant még egy alkatrész, méghozzá ez a csapszeg rögzítő zéger. Ez egy ilyen speciális, könnyített, vékonyított kivitel, mert hogy szegénykének ugye ott bent kellett volna lennie. Az előttem a motort szerelő kollégának nem sikerült jól beraknia. Ez a csapszeg rögzítő zéger, ez kipottyant a helyéről és szépen így dörzsölte a hengerfalat, amivel az a legnagyobb baj, hogy most egy sötétben nem annyira látszik, de ott bent sajnos szexuálisan megzaklatta a hengernek a falát, úgyhogy fúrás és egy ilyen nagyobb dugattyú beépítése következik. De a kérdésre, hogy mi volt a baja a motornak, miért dobták félre, már az első henger szétfűzésénél ezzel a kis alkatrésszel megkaptuk a választ.